1492. október 12-én Cristoforo Colombo, vagy ahogy mi ismerjük, Kolumbusz Kristóf eléri a Bahama-szigetek partjait, és első európai felfedezőként Amerika földjére lép. Hihetetlen egyéni siker. De miért pont ő? Miért pont egy kvázi átlagos genovai tengerész tudta ezt megcsinálni? Honnan tudta pont ő, hogy merre kell elindulni, hogy milyenek az atlanti-óceáni széljárások, tengeráramlatok? Mert hát azért ezt belátjuk, hogy akkoriban nem úgy volt, hogy fölülök a karavellára, aztán beállítom a tempomatot, azt irányugat. Honnan tudta pont ő? A válasz rendkívül egyszerű. A korabeli Európa tengerészeti tudása az Portugáliában, Tengerész Henrik akadémiája körül összpontosult. És Kolumbusznak volt egy fivére, akinek meg volt egy térképboltja Lisszabonban, ahol több száz tengerész és térképész tudása összpontosult. Vagyis mondhatjuk azt, hogy a Kolumbusz fivérek akkor láttak rá a korabeli Google Maps-re, amikor más még nem. A közösségi tudás, tehát az, ami emögött a siker mögött rejlett. A közösségi tudás tehát nem újszerű, de mind méretében, mind növekedési ütemében, mind az által érintett emberek számában soha eddig nem látott méreteket öltött. Hát gondoljunk csak a több mint 2,5 milliárd Facebook felhasználóra, vagy az IMDb-re, mint a világ legnépszerűbb filmértékelő oldalára, ahol több mint 5 millió filmet értékelünk egymásnak, vagy a közösségi tudás fellegválára, a Wikipédiára, aminek csak az angol verziója 85-ször annyi szót tartalmaz, mint a 240 éve folyamatosan frissített Encyclopedia Britannica. Tehát azt láthatjuk, hogy a közösségi tudás nem új keletű, évszázadokkal ezelőtt is már kontinenseket fedeztek fel általa, de van még egy tulajdonság, amit észre kell vennünk. A kétarcúságát. A napos oldala mellett árnyoldalakat is rejt. Mert azért lássuk be, hogy például a Kolumbusz által használt közösségi tudás némileg pontatlan volt. Hát csak egy kontinensnyit tévedett, tehát azt hitte Indiában jár. Tehát vajon akkor feltetjük ezt a kérdést, hogy jó ez nekünk? Fejlődés ez, amit itt látunk, hogy ez a hihetetlen potenciálral rendelkező közösségi tudás ránk zúdul? Hát nézzük meg. Egyrészről a közösség tudja. Tudja a kérdéseinkre a választ, tudja a megoldást a dilemmáinkra, tudja, mert tapasztalta és megosztja. Gondoljunk bele csak abba, hogyha fölkelünk reggel, és a kezünkön találunk egy barna, napocska alakú foltot, amit este még nem volt ott. Mit csinálunk? Nem megyünk orvoshoz. Tehát az érezzük, hogy a bőr és nemi beteg gondozó felé csak nagyon indokolt esetben vesszük az irányt. Tehát az azért nem az a hely, ahol szeretünk szelfizni. Nem. Utána nézzünk a neten. Mit írnak róla? De nem az orvosok. Mit tudnak az orvosok? Nem. A betegek. És örülünk, ha találunk valakit, aki azt írja, hogy mikor lefeküdt este, még semmi nem volt a kezén, de reggelre egy barna napocska alakú folt jelent meg ott. És abszolút megnyugszunk, ha azt írja, hogy ő 2 héten keresztül ecetbe áztatott zsáját tett rá, és elmúlt. Már indulunk is a Spice-ba ecetért, már csak arra kéne rájönni, hogy mi az a zsája. Tehát azt látjuk tehát, hogy a közösség tudja. Hát ez a napos oldal. De van itt árnyoldal is. Az a közösség biztos jól tudja. Hát vegyük észre, hogy itt tapasztalat kell versenyre szakértelemmel. Mi több, a tapasztalat legyőzi a szakértelmet. Hát a betegeket kérdezzük meg, és nem az orvosokat. A gyakorikérdések.hu-nak hiszünk, és nem a tanárnak. Tehát azt látjuk, hogy a közösség tudja, hol jól, hol rosszul. A közösség továbbá ítéletet mond, értékel. Véleményt ír, fórumot vezet, blogot ír, csillagoz, mindent csillagoz. Hát csak gondoljunk bele, hogy manapság hogy választunk egy esti filmet, vagy szállodát, éttermet, akár fogorvost. Megnézzük, hogy mások milyenre értékelték. Nem a szakértők, a tömeg. Több száz vagy több ezer ember véleményére támaszkodok. Hát csak Szegeden a TripAdvisoron 132 éttermet értékelnek. Összesen több mint 10 000 vélemény alapján. Hát ez a napos oldal. Itt életet mond a közösség, segít nekem dönteni. De van itt is árnyoldal. Hát vannak olyan döntések, ahol ez a közösségi ítélet teljesen haszontalan. Nem tudom például elképzelni azt, ahogy
feleséget közösségi ítélet alapján válasszunk. Pedig életünk talán a legfontosabb döntése, de valahogy mégis furcsa lenne, hogy hát na jó van, legyen Aranka, 4,2 csillag, 108 értékelés alapján. Tóth Zsolt nagyon lepontozta. De ugyanígy haszontalan lenne a közösségi ítélet az ízléshez kapcsolódó dolgokban. Hát gyerekkoromban egyfolytában azért jöttek nekem, hogy egyek spenótot. Mondtam, én nem szeretem a spenótot. És itt jött az a válasz, amit falra másztam. Nem szereted a spenótot? De a spenót az finom, azt mindenki szereti. De én attól nem. Engem nem érdekel, hogy mások milyenre értékelik a spenótot, nekem az nem ízlik. Tehát a közösségi ítélet sokszor haszontalan, sőt, akár káros is lehet. Hát mi van például a művészetekkel? Vajon az IMDb top 50 filmjében hány művészfilm van? 0? Vagy ha annak idején lett volna ilyen értékelő portál, akkor milyenre értékelték volna mondjuk Picasso vagy Dali munkásságát? 1,2 csillag, 1,4? Egy átlagos tájképfestő 4,6? Hát ő szép képeket fest. Tehát annak idején a közösségi ítélet pillanatok alatt kiszórta volna akár Picassot, akár Dalit. Tehát azt látjuk, hogy a közösség tudja, hol jól, hol rosszul, ítéletet mond, hol jól, hol rosszul, és a közösség inspirál, motivál. Hát a trendek terjedésében mindig is nagy szerepe volt a közösségi motivációnak, bíztatásnak. Gondoljunk csak abba bele, hogy ha én szeretnék ökotudatosan viselkedni, akkor több száz vagy több ezer Facebook csoport, YouTube csatorna, blog segít nekem ebben, támogat, inspirál, mondja, hogy mit csináljak. De legyen szó akár vegán étrendről, akár műanyagmentességről, vagy akár testedzésről, egyetlen kattintásra vagyok több ezer inspiráló csoporttól. És akkor ezek után dicsérjük egymás komposztdombjait, tanácsokat adunk egymásnak mosható pelenka ügyében, dicsérjük egymás formálódó hátsóit, mert például a Facebookon lévő fenék formáló csoport több mint 37 000 tagja naponta ezt teszi. Tehát edz, meg fogyózik, aztán csinálja a képet a projektről, hogy hogy alakul, és akkor dicséri egymásét. Ja, egész jó. Na ez a napos oldal. De van itt is árnyoldal. Hát vegyük észre, hogy azért a közösségi térben mindenféle tudás szabadon áramlik. Nem csak a zsenik találnak egymásra. Hát például a Lapos Föld hívők Facebook csoportja, igen, jól értették, tehát akik szerint lapos a Föld, ennek a Facebook csoportnak a létszáma közel akkora, mint Zalaegerszeg lakossága. De mondhatnám az oltás elleneseket, akik ezrével tüzelik egymást mindenféle mendemondák alapján. Tehát azt láthatjuk, hogy a közösség tudja, hol jól, hol rosszul, a közösség ítéletet mond, hol jól, hol rosszul, és a közösség inspirál, motivál, okosat és ostobát egyaránt. Ezek alapján 2 dolgot biztosan állíthatok a közösségi tudásról. 1, domináns erővel létezik, 2, körültekintően kell bánni vele. De itt felmerülhet bennem, hogy nincsen valaki vagy valami, aki ebben segítene nekem, aki utat mutatna ebben a közösségi tudás rengetegben. Hát végül is van egy hely, ahol minket arra tanítanak, hogy hogyan bánjunk a tudással. Hát ez az iskola. Na hát akkor kedves iskola, a feladat adott, a szobában van egy elefánt, a közösségi tudás elefántja. Mihez kezdjünk vele? És mi a válasza az iskolának erre? Milyen elefánt? Hát nincs itt semmilyen elefánt. Hát csináljunk úgy, mintha nem is létezne. Hiszen hogyan viszonyulnak a közösségi tudáshoz már a 0. lépéstől kezdve? Általános iskola 1-től az egyetemmester szakáig? Ne less, ne súgj, azt is megbuktatom, aki súgott. Telefonhoz nyúlni tilos, önálló munka. Itt tartunk. Ezt tudja tenni az iskola rendszer szinten a közösségi tudással, mert persze vannak üdítő kivételek. Számtalan oktató zseniálisan jól használja ezt. De rendszer szinten még mindig nem tudunk azzal mit kezdeni, hogy hogyan lehetne hasznosan használni a közösségi tudást. Mit csinálunk ehelyett ezzel a hatalmas elefánttal? Hát az iskolában azt mondjuk, hogy így nincs, így letakarjuk. Nem túl hatékonyan, egy zsebkendővel mondjuk letakarjuk. De vegyük észre, hogy ettől ez az elefánt még létezik. Sőt, van egy rossz hírem. Tudják önök, mit teszik ez az elefánt minden nap? Szteroidot.
Buckminster Fuller híres tudásduplázódási görbe elmélete szerint ugyanis az emberiségnek nagyjából 100 évre volt szüksége ahhoz, hogy megduplázza a tudását, egészen a 20. századig, ahol ez a tempó felgyorsult. Amikor Buckminster Fuller ezt az elméletet papírra veti 1982-ben, ő úgy számolt, hogy az emberiség tudása nagyjából évente duplázódik. És hol járunk most? Hát attól függ, melyik számítást fogadjuk el, de mondjuk az IBM cég számítása szerint, amiben benne van a mesterséges intelligencia is, az emberiség tudása 12 óránként duplázódik. Naponta 2-szer. Ez az elefánt zabálja a szteroidot. Az iskolában megtakargatják egy zsebkendővel. És mindez hova vezet? Csalódunk az iskolában. Kiábrándulunk belőle. Valóságidegennek érezzük. Hát de most komolyan, milyen helyzetet tudunk elképzelni, ahol egy információért nem nézhetem meg a telefonomat? Jó, mondjuk itt a színpadon most picit ciki lenne, de abban már szinte biztos vagyok, hogy önök között többen vannak, akik az előadásom alatt csekkolták, hogy vajon a TripAdvisoron tényleg 132 darab szegedi étterem van? Vagy tényleg közel 50 000 híve van a lapos földhívőknek? Vagy tényleg van ilyen, hogy fenékformáló csoport? És nyilvános a galériája? Hát hiszen így élünk, használjuk a közösségi tudást. De abban, hogy ezt hol tudjuk jól használni, ebben magunkra maradunk. Vagyis itt van ez a hatalmas elefánt, tele pozitív és negatív tulajdonságokkal, napos és árnyoldallal, és magunkra vagyunk hagyva vele, hogy szelídítsük meg úgy, ahogy tudjuk. Azért érezzük, hogy milyen eséllyel indulunk neki. Ha csak, utána nem nézünk a neten, és meg nem kérdezzük a közösségi tudást arról, hogy hogyan hasznosítsuk a közösségi tudást. És ha utána nézünk a neten, lehet, hogy megtaláljuk ezt az előadást. Ugyanis ettől a pillanattól kezdve ez az előadás is a közösségi tudás részévé vált. Már csak az a kérdés, hogy fogjuk-e tudni hasznosítani. Jó elefántszelídítést kívánok!